Nos, a revolvert imádók most engem lehet keresztre fognak feszíteni, de szeretném a különbségeket vázolni egy revolver és egy öntöltő pisztoly között. Ugye ez a két modell egy légfegyver replika, de mégis. Könnyebb célozni, miért könnyebb célozni az öntöltő pisztolya, vagy pedig a gáz blowback-es légpisztolyokkal? Hát azért könnyebb célozni, mert maga az öntöltő fegyver kialakítása az úgy van megtervezve, hogy a kézbe teljesen maximálisan bele tudjon passzolni. Mint lehet látni, ugye a hódfarok nyúlvány teljesen ugye belemegy a kezünkbe, rá tudunk jól fogni, és ugye a segítő kezünkkel természetesen ugye stabilabban tudjuk tartani a fegyvert. Ezáltal a lövés pontosabbá válik. Igaz, hogy a blowback miatt ugye van egy hátramozgó tömeg a szán, de akkor is biztosabban meg tudjuk tartani. Miért? Mert a markolatot a két kezünk az teljesen körül tudja ölelni minden irányból. Ezzel szemben a revolver. Ugye a revolvert az elég sokan hibásan fogják meg. Mert ugye ami az öntöltőnél a hódfarok, ami körül ugye a képzeletbeli tengely körül ugye a fegyver el tud mozogni, addig a revolvernél ez a fajta, ez a kis piculka ív, ahol ugye a kezünknek ott kell lenni. Így kell kinéznie a revolver fegyverfogásnak. A másik, ez egyébként kényelmetlen, akármilyen kombat vagy famarkolattal szerelik ezeket a fegyvereket, nekem speciál ez kényelmetlen. Utána az elsütő billentyű használata az teljesen komplikáltabbá válik egy kicsit, ugyanis sok embernek az ujja ugye jól ráfogjon a fegyverre, akkor már nem is az első ujjpercével fogja a lövést leadni, hanem az ujjperc hajlatánál, és nehezebben fogja tudni a lövést korrigálni, hogyha véletlenül elcseszett valamit. Vagy nagyobb kezű emberek esetében, vagy kisebb revolver esetében már a második ujjperccel adja le a lövést, ami ugye nem azt mondom, hogy szabályos, vagy szabálytalan, hanem hibás, mivel nem tudjuk az elsütő pontot megérezni vele. Ahhoz, hogy én ugye rendesen tudjam tartani a fegyvert, és ugye a elsütő billentyűt is helyesen tudjam kezelni, ahhoz nekem a kezemnek így kell állnia, viszont így már mindjárt ki is fordul a kezemből. Szokatlan. Az, aki megtanul revolverrel lőni, annak minden tiszteletem. Pluszban még ugye ott van, hogy a segítő kézrelfogás. Hát mi megszoktuk azt, hogy hát ugye a két hüvelykújjunk összeér segítőkézzel. Hát ugyanúgy szerintem a hüvelykújjam nem fog maradni, mert van itt egy kialakítás a hüvelykújnak, mint a többi revolvernek is, mint a Smith & Wesson Model M29-esnek is ugye vannak ilyen különböző kis új bemaratai, de most így ráfogni és akkor úgy kitartani a revolvert, az úgy érdekes. Szerintem. A másik alapmomentum még ugye a visszarugó erő, a felcsapó erő. Mert ahogy az öntöltőnél is szokott menni, de hogy rendesen megfogjuk, akkor az nehezebben fog kifordulni a kezünkből, pláne hogyha ugye a segítőkezünkkel még rátartunk. Ugyanis ez a markolunkban teljesen benne van, és ugye nehezebben fog tudni felcsapni. A másik, ugye a cső az közelebb van a kezemhez, a cső vonala egész pontosan. A kézvonalamhoz sokkal közelebb van, alacsonyabban van, ezáltal a visszaható erőket könnyebben tudom kordában tartani.
A revolvernél teljesen másabb. Ugye ott alapból 3 tengelyről beszélünk. Ugye itt van maga a dobtartó tengelyvonala, és felette ugye a csőd tengelyvonala. Ezért, ha valaki így fogja meg a revolverét, ez ki fog fordulni a kezéből, akárhogy is nézzük. Még akkor is, hogyha esetleg helyesen megfogja a revolvert, akkor is kifordulhat az ember kezéből, ugyanis ezek a markolatok vaskosak, kicsit dagik, kövérek, nehezebben éri át az embernek a keze, nehezebben tudja a gyűrűs és kisujjával leszorítani a fegyvert, ahhoz, hogy ugye ez a csavaró erő az valahogy meg legyen zabolázva. Szóval ezzel kell vigyázni a revolvereknél, mert ez nagyon-nagyon el tudja vinni a találatot. Jobbra, balra, fel, le, oly mindegy, aki revolver vásárol öntöltő pisztolyt után, az ne csodálkozzon azzal, hogyha nem fog tudni olyan pontos lövéseket leadni vele elsőre, mint amit az öntöltővel produkált, mert teljesen máshogyan kell megfogni, teljesen más a kezelése is a fegyvernek, úgyhogy gyakorolni kell vele, és akkor utána lehet vele májárkodni a lőtéren, hogy mit is tudok a fegyverre, hogy tudjuk-e azt az eredményt produkálni, mint egy öntöltő légpisztolya, hát öntöltő imitációs légpisztolya, gázblowbackerse. Azt nem mondom, hogy a revolver nem jó, csak nekem még szokatlan, még szokni kell. Köszönöm szépen a figyelmeteket, sziasztok!